Én azt hiszem, hogy a Rózsadombról nehezebb világkarriert csinálni, mint Kőbányáról. Az emberben van egy őrületes akarás, küzdés a kiemelkedésért. Rost Andrea vagyok, operaénekes. Be fogunk szökni a színpadra. Belépni tilos. Pedig én ott szerettem volna a vas traverzeken beszélgetni. De hát azt nem lehet. Még főiskolás voltam, operatanszakos, és az Albert Herring című darabban énekeltem az egyik kislányt, Emmit. És nagyon emlékszem arra, amikor először próbáltunk a színpadon. És hát én így bejöttem a színpadra, és egyszerűen így, Úristen, Úristen. Magyar Operaház, Bécsi Staatsoper, Salzburgi Festspiel, és onnan kerültem végül is a Scalaába, és igazából ez volt az a pillanat, amikor kinyílt a függöny, hogy így mondjam, a világ felé. Eléggé kritikus vagyok magammal. Én rögtön kontrollálom magam. Azt is megtanultam, hogy ha valamit én úgy gondolok, hogy na most hibát követtem el, akkor azzal nem szabad foglalkozni, mert megy tovább a vonat, és inkább azzal kell foglalkoznom, hogy a következő pillanatban, na az akkor olyan legyen. Próbálom a múltat a hátam mögött hagyni. Ez azért a magánéletben nehezebb, de egyre inkább erre jövök rá, hogy mennyire a mában és a jelenben kell élni ahhoz, hogy nagyon jól tudjunk teljesíteni, és hogy boldogok legyünk, mert azért azt tud jól teljesíteni, aki komfortosan van önmagával. A legnehezebb pillanatokban én mindig visszakapaszkodtam a zenéhez. Ez nem foglalkozás, hanem egy hivatás. Ez kötelességem csinálni. És az a legnagyobb boldogság, amikor tapsol a közönség, mert boldog. Tehát valamit kapott, valamiért hálás. Na, ennyit az operáról. Nem egyszerű sehol sem húzamosan ott lenni és élni, úgyhogy ha már valahol az ember él, akkor a szülőföldjén éljen, az anyanyelvén beszéljen. Csepelen vagyunk, Szent Imre téren, ugye itt van a Szent Imre templom, és itt van az akkoriban zenei általános iskola, ahol én elkezdtem zenét tanulni 14 éves koromban, és énekelni tanulni. Ösztönösen nagyon éreztem, hogy ez nekem való. És volt egy olyan énektanárnőm, a Bigfalvi Júlia, aki meg ezerrel támogatott és nyomott ebbe az irányba. És én mondom, hollywoodi színésznő akartam lenni, vagy nem tudom, valami énekesnő, mert azt se tudtam, hogy ez mit jelent, de én mindig énekeltem. Így születtem. Születési rendellenesség. Akkor ez volt. Ez a kis házikó. Itt mentek az énekórák. Hát ez most egy ilyen raktár. Ilyen helyekről lehet elindulni a Metropolitanbe. Ez jó, nem?